Sziasztok, Szirikraft vagyok, és ez itt a Techites sorozat, azt hiszem a 3-as része, igen, a harmadik része. És ez most csak egy nagyon-nagyon rövid rész lesz, mert be akarom mutatni, hogy hol lesz a házam, iszonyat mennyiségűt bányáztam, meg otthon ki is van égetve egy csomó. Tinasz itt van. Azt szeretném elmondani, hogy ide szeretném a házat, mivel ott a távolban van egy olajkút. Már bocsánat, ezért ne vessetek rám köveket, de ez muszáj volt. Ott látjátok? Bal felől. Várjatok csak. Na. És itt van, ezt majd szépen ki fogom szivattyúzni. Jó. Úgy. Ott lent mélyen, na. De oda most nem megyünk el, és ennek pont a csúcsára fogom elhelyezni. Onnan el fogjuk szivattyúzni vízálló pipe-okkal, csövekkel ide. Itt lesz egy szép erőmű, mellyel egyesek szerint benzint, idézem Csaba, egyik haverom szerint benzint, vagy nem is tudom ki. No mindegy, nem tudom ki szoktam neki mondani, hogy benzin. Mi üzemanyagot fogunk belőle előállítani, bioüzemanyagot, azzal fogjuk meghajtani a quarryt. Én szerintem a quarryt. Egyebet sem mindenképpen nem fog meghajtani. Felvételen kívül megépítem a gépeket, vagy hogyha akarjátok, arról készítek egy külön videót, de persze ezen a survivalon. Hát én a házat el is készítem ilyen márványból. Na hát, ennyit szerettem volna közölni. Ide szeretnék egy hidat, kőből, meg kerítésből, meg minden lókakából. De még nagyon sokat kell bányásznak, csak azért csinálom meg a házat, hogy jó legyen. Ezt jól megmondtam. Nagyon sokat bányáztam, a farm egy kicsit bővült. Már ettem egy kenyeret. Ég a kő. De jó. Azt a 3-at még megvárom. Addig itt lemegyek, hogy mutassam, hogy nem csaltam be a márványt. Egyáltalán nem csalok, minek csaljak. Innen szedtem a márványt. És még azelőttről is volt onnan lentről, szóval lehet, hogy innen nem jön neki ennyi, de ott lent látjátok, ahogy lementem, ott szedtem a márványt, ez előtti videókban is benne van. Nagyon sokat bányáztam, sok videót felvettem, csak nem tudtam felrakni. Hát a házat elkészítem, és a hidat is. Mindent megcsinálok. Hát akkor ennyi lett volna. Következő részben a gépeket elkészítem. Jól megcsinálom őket. Ha bár amúgy is jól kéne, hát ez most hogy tegyem. A gépeket azokat elkészítem, hogy ti is lássátok. A többi bányászást nem fogom felvenni soha. Az ilyen vízbányászás, mikor elfogy véletlenül egyféle alapanyag, azt sem. Mert hát miért? Nincs értelme annak, hogy felvegyem. És nagyjából ennyit akartam közölni. Sziasztok!